de hát most napokon keresztül volt némi esőm is, meg hűvösebb idő is. Aztán majd meglátjuk, hogy mi fog észhez térni. Hát gaz az előfordul, a folyondárom. Megpróbálok erre kitörni. Itt különösebb nincsen. Itt van, látjátok, nézzétek meg. Ezt majd szépen majd a sziklakert környékébe, tudjátok, ott a tónál fogom beültetni ezt is. Ez ilyen kapott növények, itt a babarózsa, ezt már múltkorában mutattam nektek. Ez például egy parkrózsa. Szóval azért marad egy-két dolog, ami a tavaszi kapott sarjakból sikerül majd megmentenem. Itten a edényben is van, a galagonyánál. Ez valamilyen menta, nem tudom pontosan milyen menta. Azt túlélte, azt majd beültetem a sziklakertbe. És hát a nyári gorgorám az majd egész őszig fog virágozni, illatozni. Hát itt ez a talaj, ez tudjátok melyik talaj, folyamatosan írtva van belőle a gaz. Aztán ottan a kapottfa, almácskáim is nőnek, nézzétek meg. Valamelyik nap leszettem azt a pár szem körzét, ami volt. Látjátok, nem sok, de pici fa. Idared lesz. Itt a sziklakertben valamelyik alkalommal egy kicsikét gazoltam, tehát folyamatosan. Most feltartottuk a tavat is, ami azt jelenti, hogy nem soká kiszabadítom a sziklákat, és megpróbálom beültetni majd.